Tornán egyelőre még Michael van Gerveni a legjobb átlag, de ugye ő már nincs versenyben, ez 97,21 század. A szintén búcsúzó Van den Berg 94,35-tel a második ezen a listán. A versenyben lévők közül Whitlocknak van a legjobb átlaga, ez 91,34 század jelen pillanatban. És a legtöbb 180-assal is, azok közül, akik még játszanak, Whitlock rendelkezik 13-mal, Csisznának van 12. A Joe Cullinek egyelőre 15, de hát már ő sincs a mezőnyben. Itt a második szett tehát az ausztrál kezdi, aki nagyon szimpatikusan nyilatkozott a tegnapi mérkőzés után, és azt mondta, hogy annyi rossz év után örül neki, hogy így tud játszani, mert volt olyan, hogy lábtörés miatt ki kellett hagynia ezt a remek tornát, a World Grand Prix-t. És elárult egy kulisszatitkot is Whitlock. Az edzéseken 90%-ban a duplára gyakorol beszállót, kiszállót, és azért ez meg is látszik a teljesítményén. Itt nem volt szerencséje, egy kicsit kipattant a nyíl. A szemüvegét is meg kell, hogy igazítsa. Van Duivenbode átlaga 91 fölött van egyelőre, Whitlocké jelen pillanatban 80,3-es, tehát azért óriási a differencia kettejük között a tömeget tekintve. 40. Ez elég halovány, 3 nyíl volt. Nem jön a tripla. 63. Ocsia. Big Fish. Erre is fizetnek különben a fogadairodák, ha egy játékos 170-ről tud kiröppenni. Még hozzá 3,75 százalék, és az odds erre. 180! Hoppá, közben az egyik nyílnak a tolla, majdnem a holland fülében landolt. A második 180-asa Van Duivenbodénak, Whitlocknak még nincs. És most esélye van megint Van Duivenbodénak, hogy brékeljen egyet. Az nagyon fölötte. És az sem jó. A 20-ra. Hármat elszórt. Jön a Whitlock. Jön, neki kell egy szimpla 20-as is. Majdnem duplába csúszott. Az viszont benn van. Az első leg Whitlocké. Whitlock különben 2017-ben, amikor ugye döntőig jutott, vert meg két hollandot is. Először Christian Kistet 2-1-re. Majd a harmadik fordulóban Benito van de Paast 3-0-ra, emellett Richard Narsat, Szuljovicsot nagy csatában 4-3-ra, és a döntőben aztán kikapott Görnitől 5-4-re, de csak 83-as átlaggal. Azon a tornán egyszer sem jutott 90-es átlag fölé a Whitlock. 100-as. Ugye Whitlocknak volt már 134-es kiszállója is. Méghozzá Mervyn King elleni mérkőzésen. 81 mindössze. Hát csúszott a tripla 5. 53. Így most már azért bőven 90-es átlag alatt van Van Duivenbode. Whitlocké eddig mindössze 75,93-as átlag, ez nagyon gyenge az ő szintjén. Ugye tegnap 100 fölött zárt Van Gerven ellen.
58. Nem megy neki a játék egyelőre. Összemosolyintanak, mert most az eléggé hullámvölgybe került mind a két versenyző. Megvan a második tripla is. És most kicsit kivár Van de Uyvenbode. 180! Megérte kivárni. És ezzel bizony alaposan feladja a leckét Whitlocknak. Onnan 330-ról úgy letolni, hogy esélye legyen a legre, szinte kizárt. Hát alapba kéne egy 180. Hát 60 már van. Az viszont csak az egyesben landol. Így ez csak 81. Na nézzük, 96-ról sikerül-e Van de Uyvenbodénak. Volt már ilyen check-outja a tornán. Szép. Még egy nyíl. Nem. Dupla 9 marad. A harmadik végül valahogy ott landol a triplába, de csak egy százas. Dupla 9. Még egy nyíl. Jó! 1-1. Úgy tűnik, hogy ebből a futból talán Van de Uyvenbode előbb kikászálódni. Ő egyébként a 13. holland, aki indulhat ezen a tornán. Decván, Kiest, Klassen, Mühlenkamp, Noppert, Scholten, Stompé, Van Barneveld, Van de Pass, Van de Fort, Van Gerven és Wattimena. A további 12. Egy jó kis holland foci csapat is lehetne belőle egy bemutató tornán. Egy cserével. És azzal, hogy a holland ilyen kitűnően játszik, hát valószínűleg majd a válogatóknak is fejtörést okoz, mondjuk a holland csapatban. És az egyértelmű, hogy 180! Az első Whitlock maximum, szóval az a világranglistán elfoglalt 73. hely, ezt felejthetjük. Meg ott fog előre lépni Van de Uyvenbode. Egész pöpec a válasz. Jön megint Whitlock. Ausztrál is volt korábban különben a mezőnyben. Kyle Anderson, valamint Paul Nicholson is képviselte a kenguruk földjét. De a legtöbb induló angol volt szám szerint 86. Magyar még nem volt sajnos ezen a versenyen. Reménykedjünk. Roberta Zsolti nem lehet ma itt. Azért elmondom, hogy a páros OB-n jól szerepelt. Székely Penge Pállal az Arany Bikák Darts ese képviseletében a második lett, tehát döntőig menetelt. Kovács Patrik és Balló Sándor nyert a Sport DC-ből. A nőknél pedig Kovács Tamara és Csombok Krisztina a szolnoki baglyokból és a Smileból nyerte meg a versenyt. Nem jön a tripla. Whitlock, hát most még nem kell megcsinálni a dupla 20-at, hiszen nincsen kiszállom Van de Uyvenbode, de illene. Az önbizalmának is jót tenne. Most már csak dupla 10, és ez sem jó. Ideg összeomlás nem fog még kapni ettől, hiszen visszajön a tábla elé. 90.
96-ra tolja le Van Duivenbode, és akkor a dupla 10-re Whitlock. Azért lenne fontos számára ez, hogy ugye megmaradjon a kezdési előny, és tudjon esetleg egyenlíteni a játszmákat tekintve. Az már benn van. 2-1. Whitlock kiszállózás eddig eléggé szerény, 8-ból 2, ez 25%. Másik oldalon Duivenbode 30,77%. És valamivel csökkent a különbség az átlagokat tekintve, 84-64 a hollandnál, 78,2 Whitlocknál. Döcögősen haladnak lefelé. Nyolcvan. Csak egy százas, szép háromszögbe helyezte el a három nyilat, de így nincsen kiszállón, kellett volna még egy tripla. Na majd a holland tesz róla. Gyönyörű, 134-es. És már is 76-on találja magát. Megint csak egy százas, most katonás rendben egymás mögé helyezte a nyilakat Whitlock. És a dupla 20 elrontja, eléggé alá vágta. 2 nyilból megoldhatja Whitlock, ha jön a tripla. Ha megcsinálja, akkor 1-1. De azért mérget ne vegyünk erre. Szép! Megcsinálta! 3-1-re nyeri ezt a játszmát, és így 1-1-re módosít Simon Whitlock. Kicsit összeszedte magát a rutinos ausztrál. Na most lehet kimenni egy kávészünetre.